szombat reggeli forgalom van, az egyszer biztos, még csak ébredezik London. Helyi idő szerint reggel 7 óra van. A bevezetőn ott volt egy kis mozgás, de az se volt vészes. Hát itt bent a városban már nem szabták túl szélesre a sávokat, úgyhogy ez itt egy kamionnak pont kevés. Érdekes módon nincs kitiltva a kamion innen se. Pedig lakóövezet, park, minden van. Itt is a kukások, meg a traktorosok dolgoznak, meg a kenyeres ember, Feri. Feri biztosan dolgozik, legalábbis beszéltünk tegnap előtt, és mondta, hogy ma reggel is dolgozik, úgyhogy majd munka után odajön a parkolóba, ahol megállok leparkolni hétvégére. És itt a traktort követve és most megelőzve lassan érkezünk a komphoz. Jelen a dráma, ilyen mondanám. Körforgalom jön. Ez inkább idegbeteg. Hogy nehogy bárkinek kétségei támadjanak, itt ment el egy londoni busz, emeletes. A második kijárat lesz jó a körforgalomban, amely hát kör alatt. Na hát itt van, kérem, a Temze partja. Óvatosan, második kijárat. És ott szembe pedig jön egy repülőgép a City Airportra, mert az meg itt van szembe, egy szigeten. A jobb oldalon tessék parkolni, vagy legalábbis a jobb oldalon kell bemenned, a házszámot így állítottad be, mit tudom én, és akkor utána menjünk tovább szépen. Igen, Laci, jól érzed. Jól érzed, Laca. Megérkeztünk a komphoz. Hát most nem is tudom, nem látom, mert nagyon tükröződik a fény a vízről. De most állt be a komp, most engedik rá a rampát. És mint szemben látható, újabb repülőgép érkezett a City Airportra. Csak már eltűnt a házak mögött. Megkezdődött a felszállás a kompra. Majdnem elgázolta a hölgyet, oda menjek. Hű, de tükröződik itt szemből a nap. És úgy látom, megint kiállunk egész a végére. Igen, kollégát beküldi oda középre. Igen.
Itt elég szűkre van szabva a hely, de megpróbálok kimenni a végéig. Így né. Na, hát itt vagyunk, hát hol lennénk? Indulunk. És szemből ismét érkezik egy repülőgép. Hát csináltam néhány fotót, és már is a komp kiköt, megérkezünk. Kíváncsi vagyok, Laci mit szól hozzá. Elvileg ehhez is van mondandója. És ott a túlparton, mintha lenne kikötve még kettő komp. Ezek szerint, ha nagyon nagy a csúcsforgalom, akkor beállítanak másik kompokat is. Ez óriási. Csináltam néhány fotót, közben még itt hajókáztunk. Kicsit jobbra, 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 ugye? Hogy szokta mondani Laci? És azért itt lehet látni, most éppen apály van, ha jól látom. Jó, nem érdekes. Lehet látni, hogy azért van elég nagy szintkülönbség itt a vízszintbe, amikor dagály van. Meg gondolom, ahol ez a zöld algásodás, vagy nem tudom én mi látható, ott lehet a dagály idején a vízszint. És jön lefelé a rampa. Én indítom a motort. Mester jön nyitni az ajtót, vagy mi ez, rácsot. Aha, először azt az oldalt engedik. Thank you.
megérkeztünk a túlpartra. Szólt semmit Laci a kompról, hát ilyet. Azt sem mondta, hogy jó volt, azt sem mondta, mert szokott ő ilyesmit mondani, hogy hányni kell, meg nem tudom én miket. Most nincs idő sokat dumálni, jobbra, jobbra, jobbra! Azt mondja, hogy milyen road closet?